Na, mindenki elaludt már? Jól van. Szóval, le kell menni a tóhoz. Ezzel nem tudom, hogy mit kell csinálni ezzel a jegyzettel, de lehet, hogy a tónál értelme lesz. És ugye a Happy Roomnak meg kéne találni a kulcsait. Hát fogalmam sincs, hogy ez hol van. Hova menjek vajon a tóhoz? Csak ide? Még itt vagy? Jól van, legalább valaki még itt van. Peti szerintem már eltűnt. Lehet már használni a biciklit? Hoppá. Néha egy kicsit így This is megugrik. the center of our farm, but since we moved here, it hasn't worked like it used to. Security matters, Daddy says. De itt meg nem lesz a biciklim ott van fönt. Én itt föl tudok menni. Vagy nem? De ott a bicikli. Most itt a bicikli. My bike. The wheel is deflated as usual. A bicycle pump will solve this. Ó, le van. Le van eresztve a gummó. Most meg pumpát is kell találni. Ez nem az. Az újságot már elolvastam, ugye? Igen. Ez így viszont nagyon csúnya. Majdnem quittelt. Ó, de még mindig csúnya. Ugye, ez szekrény alapból ilyen? Valami történt. Most ilyen nagyon csúnya lett. Lehet, hogy bugos lett a játék, meg bugolt. Világít a izé. A vödör, meg minden. Pillanat. Lehet, hogy levesszük lóra. Aztán visszakapcsoljuk. Aha, rettenetesen csúnya. És akkor most visszavesszük. Próbáljuk meg hájon, hátra. Mindig csúnya, mi lett vele? Elmentek a textúrák otthonról. Elmozdultak a textúrák. Nem jó. Kipróbálunk mindent. Hát így se az igazi. Nem tudom, mi lett a játékkal. Mindegy, hát ez még nagyon új, valószínűleg javítani fogják. Kéne nekem valahol most pumpát találni. Hogy nézhet ki egy pumpa? Cigi az mindenhol van.
Ez mi ez? Nem tudni. Kicsit furcsa, hogy így világítanak dolgok, vagy így nagyon csillognak. Ez egy állvány. A tripod is necessary to take photos with long exposures. Csukható állvány, az jó. I have found what I need to take infrared photos. Infrared fotókat most már tudunk csinálni. Jó, mindegy, akkor megyünk gyalog. Nem szórakozok itt a pumpával, nem tudom hol van. Talán még itt. Megyünk gyalog. Szóval egyenesen jobbra, aztán nem, várjunk, hol a tó? Ja, messze van a tó. Az itató. Futi. Na, fényességben sokkal jobb. Jobbra. Kapcsoljam vissza a basic-et szerintem. Hol vagy? On. Így most jobb? Jobbra, balra. Jobbra. Valami nagyon legyeskedik. Elvesztettem a fonalat. Mindig itt esítja. Akkor jó felé megyünk, erre mentünk a tóhoz. Ja, a képtörés. Ja, tudom. Ja, itt volt a demo vége. Csak itt ott lelőttek minket. Los. Hey! Los geht's! Hier lang! Hier drüben! Oh! Hey! Vorwärts! Hier! Sie sind da lang! Verdammt! Los! Itt vannak a katonák. What is going on here? What are the soldiers doing? It's dangerous, I know, but I want to follow them and see what's happening. Aha, igen, most követni kell őket. Valakit lelőttek. Elvileg, de... Hova kell menni? Nem erre. Ne akadjak bele semmibe. Ha lehet, jaj. Innen jöttem. Ők arra mentek. Megyünk mi is erre. Valahol erre felé voltak. Aha. Jó felé megyünk. Akkor nem erre, hanem a fogalom. Erre felé? Nem.
Zöld, zöld, zöld. Hát erre a legtisztább. Erre. Ups. Nem tudom, mi történt. Most merre vagyok arccal? Hogy kerültem oda? Ja, várjatok, nézzétek, itt el lehet menni erre. Akkor lehet, hogy nem is az erdőben kéne rohangászni össze-vissza, hanem az úton menni. A francban mi volt ez? Jó irányba megyek. Aha. Ugyanúgy itt van a lelőtt ember, vagy felrobbant ember. Oh God, please no. Lapó. Oh, my dear friend. What have they done to you? Az a piros Oh, anyag van handkerchief rajta, was ami the a symbol of izén. what you believed in. At least that is left of you. Ugye ez az anyag, ami a pincében nem volt rajta a szállító levelen. Dear Dear Julia, Julia. are you surprised that I've addressed this to you and don't think you're dead? Everyone calls you Martha now, right? I know you Ő too tudta, well. hogy Júlia I vagyunk. can never understand why no one else can ever tell you apart. Not even your own mother and father. Martha is gone and I cannot reconcile myself. Basszus, lelőttek. Du hast ein Mädchen erschossen, du Idiot. Scheiße, scheiße, scheiße. Was machen wir jetzt? Sieh mal, was sie um ihren Hals hat. Sie ist eine von ihnen. Es musste getan werden. Sie ist die Tochter von General Erich K., du verdammter Trottel. Sie war die Freundin von diesem armen Kerl. Oh, verdammt, jetzt sind wir wirklich am Arsch. Scheiße. Lass uns abhauen. Aber sie lebt noch. Sie liegt im Sterben. Siehst du, wo du sie getroffen hast? Sie ist bestimmt schon tot. Wir müssen jetzt abhauen, sonst sind wir auch bald tot. Lelőttek, de még nem haltunk meg. Strangely Csak enough, I haldoklunk. wasn't afraid. In fact, I was almost relieved. When I returned, I found myself once again in the midst of a bad dream. One whose meaning I did not understand at the time. Jaj. Márta. Nem. Márta. I give you back. Visszaadom a te. I give you back your words. Kinézeted? I give you back your words. I give you back your words. Ó. I give you back your words. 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 I give you back your words.
Beteg. I give you back your words. Na most ebből mi jön ki? Most? I pay. Nem. Most? Látom. Nem. Most? Látok. Az én szemeimmel. Now I see. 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 Now I Behúzza a tóba. Most jön a bábjáték. Two sisters were destined to die. Julia, the first sister, and Martha, the second. On Julia's day of departing, identical twins stood before me, impossible to tell apart. They questioned my presence, since they were still so young. Julia must come with me, I demanded, but they both claimed to be Martha. I explained that Martha's fate was soon to be the same, and their games were useless. I didn't have time for it. The war was keeping me busy. But they didn't concede, and instead kept insisting. Can we follow you together? No, impossible. Are you sure Martha will die too? Nothing is certain in wartime. What if the wrong person went with you? Then you would have cheated death. One would die unjustly, and the other would simply be delaying her fate. They discussed amongst themselves, then hugged before one of them came forward. She stared in a determined, almost threatening manner. I guessed it was Martha sacrificing herself, giving more time to her sister. But I stayed silent, not to reveal their failed deception. No one lies to the face of their own death, so I asked how their choice was reached. We drew lots by throwing a medallion, she said quietly. They had trusted in fate. Oh, how naive they were. They knew fate plays by its own rules, which is true, but it is also my ally. Fate never would have allowed the wrong girl to follow me. In that case, my work was done. She must have been Julia. However, little to my knowledge at the time, that blasted medallion had the same name engraved on both sides. Martha's. So, my first assumption was correct. They were too damn smart, and had fooled both fate and me. One thing is for sure. I'll put things back where they belong. I will correct my ignorance and give fate back its blindfold. Összezavarták a halált is. Damn, this hurts so bad. I can hardly breathe. Túléltük.
a dolgaink. Négy nappal Márta halála után. Feje lefelé van a kép. De mindig elég furcsák a izék. Na nézzük. My Things. Be kell öltözni a temetésre, meg kell találnunk Lapó levelét, és meg kell találnunk a táskát. Mindig el kell menni a tóhoz. Mindig meg kell találni, ezt még mindig nem tudom mi. El kell olvasni az újságot. Jó, öltözzünk fel a temetéshez. Ez talán a legkönnyebb. Akkor most kell fölvenni az elegáns ruhát. Na, mennyire ez elegáns. I would like to spend a moment with my sister, just me and her alone, before people arrive for the funeral and then take her away. Lapóz levelét kell megtalálni, és a táskát. No, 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 my bag is not here. My diary. Lapo's letter. Aha. How is she? How is my daughter? Please, doctor. Please give me good news. It's a miracle she's alive, Eric, but she will be all right. Túléljük. The bullet passed right by her heart and exited her chest. Unbelievably, it missed her lungs, spine, and heart. She could have been paralyzed Átmegy or rajtunk a died, golyó, nincs but komolyabb thankfully, probléma. she's fine. I examined her thoroughly. Ah, She didn't even lose that much blood. She was lucky. And you were lucky, so to speak. She was lucky that my wife went for a walk in the woods. Otherwise, Otherwise, she would have bled to death, yes. I don't know what to say. All of this, it's too much. So much death and suffering. Nothing more. Don't worry, kicsit Eric. furcsák a She's young, textúrák so most. she'll recover quickly. I'll be here all day anyway. Thank you, doctor, for everything. Do you mind coming with me to pick my wife up from the Ki cemetery? írta? The funeral will start soon in the chapel. Of course not. Lead the way. You know, with all of this preparation, Egyedül kell maradnunk a nővérünkkel. Még a púpát is meg kell találni. Ezzel még mindig nem tudom, mit kell csinálni. A térképen nincs jelölve semmi. Jaj. it's for the funeral. Irene wants everything to be perfect. It's her way of coping, so she does. Mit lehet ezzel csinálni, hogy ne legyen ilyen csúnya? Lépjek ki, meg lépjek be újra, vagy mit csináljak? Vagy a quality-vel nem jogos. Ugyanúgy csúnya. Everything going on. She is a woman who has suffered so much. Maybe too much. I'm already dressed. Most már ki tudunk menni. Hogy világít minden. Nem jó. Lehet az lesz, hogy kilépek, és akkor visszalépünk. El lehet menteni? Ó, nagyon jó. New slot. Jaj, oda. Save. Ez az. 739. Quit.
Hát ha ez jót tesz neki. Kilépett a Battle.net. De érdekes. Miért lépett ki? Megnézzük még egyszer, hát ha ez így most jó lesz. Hogy elrontottuk az egészet? Semmi. Úristen, milyen felbontás van benne? Egy pillanat. Meghalt a rendszer. Nem lép ki. Meghalt a rendszer. Hát akkor ebből újraindítást lesz. Kijelentkezünk. Mindenképp jelentkezzen ki. Ezzel elvileg most beszárt mindent, ugye? Igen. Egy pillanat. Akciós a Superhot. Na még egyszer. De a logó bejön, azt nem értem. Tehát ideig bejött eddig is. Á, megvan, jó. Most jó. Van még mit javítani. Load. Ez. Load. Igen. Hát nem. Nem tudom, mi lett vele. Elromlott. Meg kell találni a táskát. A képek is olyan csúnyák. Lehet, hogy visszaveszik Balancedre, meg High-ra talán.
Ugyanolyan csúnya, innen látom. Ó. Hát akkor nem tudom. Ultra quality. Itt se történik semmi. Ugyanolyan csúnyák vagyunk. The anti-fascist political motive appears to be the only reason behind the cowardly act. The New Zealand troops are advancing slowly. General Edict K. New rules on curfew and Ezt már women's olvastuk behavior. egyszer. German command of S. Vincenzo Attori. Telephone number 1184. Remélem, igen. Sőt, szerintem valószínűleg hamarosan ki fogják javítani, mert ez elég borzalmas. Tehát ez a tükörállapot, ez... Hát látszanak a textúra, illetve hogy a textúra nélküli kockák. Na mindegy. What if the bag is here somewhere? Mi van, ha itt van valahol a táska? Azt kérdezi. Mondjuk lehet, hogy ilyen textúrával meg se ismerném a táskát. Nem. Itt sincs. Lehet, hogy fönn van. Nem. Nem látok táskát. Csak remélni tudom, hogy egyébként nem nálam van a hiba. Ott itt There's táska. my bag. Thank God. Bár a játék Let's elején hope jó Lappo's letter volt. is in there. Ott a levél? Ott a levél. Dear Julia, are you surprised that I've addressed this to you and don't think you're dead? Everyone calls you Martha now, right? I know you too well. I can never understand why no one else can ever tell you apart. Not even your own mother and Nem father. tudok végigolvasni. Martha is gone, and I cannot reconcile myself to that fact. I have to stay hidden, and sadly I can't run to you. Even if I would love nothing more than to hold you tight and cry together. No words. I just want to be close to you. Can we meet in the barn tonight? I will try my best to be there around midnight. Don't be alarmed, but if things get ugly, please remember this number, 6934. 6934. He knew he was in serious danger, but what about the letter? I had it in my hand when the soldiers ran off. Mummy found me, and if she's read it, well, she hates Lappo, and now she must know who I am. No, she probably would have left me there to die. She'd rather have no daughter than the wrong one. Before I passed out, I must have put it back in my bag. There is no other explanation. Tehát nem tudjuk, hogy elolvasták-e mások is. De csúnya vagy. A levelet. Vagy visszaraktuk a táskánkba még mielőtt. Mielőtt elájultunk. Ja. Telefonszám vagy egy kombináció. 69-el kezdődik, és itt a számok között 698, ez valószínűleg egy telefonszám. 6934. 6938 van. Valószínűleg egy telefonszám. Most már ki tudom menni. Hoppá, újság. El kell olvasni az újságot. Attempted murder in Laura Mola. After the murder of Julia Kay, today her twin sister is the victim of another attempted murder. The condition of the young girl, found by the German troops, is no cause for concern. The political motive behind this is becoming all the more clear. But that's not what happened. It's all wrong.
Mummy was the one who found me. The German soldiers shot me. Már megy a manipulálás. No one Azt ever hitták, hogy a believes the truth. németek találtak meg minket, de közben meg nem is. Una lira. Even in Florence, the war is beginning to be felt. Supplies are starting to run out. Bread may only last a few more days. Prices are rising dramatically. Meat can now be found for 100 to 140 lira per Növekednek kilo. az árak. The gas has been cut and Hogy there a is no kenyér. I should pick up the phone but remain silent. If I let the caller speak first, I'll find out who it is. Itt is van egy telefon. Hello? Itt vannak a számok. Hello? Mum? Can you hear me? Is there somebody there? Mr. Eric? It's the nanny. I can confide in her. Nanny? Hello, it's me. What? Hello? Oh my lord. I must be dreaming or something. Nani van a vonalban. No, Nanny, you're not dreaming. It's really me, it's Julia. Oh my god. Julia. My little sparrow. How wonderful. Sorry, but I thought you were dead. I saw you lying there dead. This brings me so much joy that... Actually, you must explain to me, my little sparrow. What is happening? Mi van, ha tényleg I meghaltunk? told Nanny everything that had happened. She was sad for Martha, of course, but very happy at the same time. I was the one she had a special bond with. Elmondtunk I Naninek explained to her mindent. that I wanted to try and meet the White Lady, even if I knew it was a silly idea. But she didn't think I was a fool. Quite the opposite. She explained to me what I should do in an attempt to meet her. It was complicated. I noted everything down carefully in my diary. Elmondta, hogy Maybe találkozhatunk a she did it only to fehér keep me hölgyel. While deciding what to do with me and who to warn. I won't ever know, though, because that very same day, a bomb struck the villa and she died. They all died. We should have been in that house ourselves, but instead, poor Nanny. Bye, Nanny. I love you. Goodbye, my darling. I thought I'd lost you. Be careful, my little sparrow. Jól értettem, ezen a napon lebombázták a házukat és meg is haltak. Most már tudjuk használni a I retrieved the cameras at the telefonhívásokra. lake, but I had convinced myself that I was the one who had hurt Martha. So much so that when I had the rolls with me on the way home, I found myself in another horrible dream. I don't even remember going to sleep. As soon as I woke up, I developed the film. The photos confirmed to me that my memory of that night was correct. It was a great relief. I have decided to go back to the lake in an attempt to communicate with the White Lady. I know it's a crazy thought, but I can't get it out of my head. I need to know what happened to Martha, so I must pursue every possible avenue, even the path of insanity. Két olvasatlan üzenet. Now I know what must be done to meet the lady. Nanny has explained everything to me. I must try to meet her early in the morning when it is foggy, or all will have been in vain. That's what the legend says. This is what I need to do. 1. I must re-invoke her loss by putting her into contact with her lover. To do this, Nanny said to look for his grave in the woods, but there are so many. Daddy always said that infrared photos can see what the naked eye cannot. Maybe then they also see ghosts. There wouldn't be anything strange about that now. Intravörös fotót kell csinálni az erdőben? 2. A part of me needs to enter her world. A lock of hair would work, so I'll need scissors to cut some off. Az ollót már 3. I will megtaláltuk. need an object that connects her world to mine. I don't know what to do for this yet. Hopefully something will come to mind when I least expect it. 4. To communicate with her, I will need to use my tarot cards. I will meet with the lady on the island where her lover was executed. És el kell menni a szigetre?
sziget az ott van. Ott egy csónak. Jó. A telefon. Ezeket föl kéne hívni telefonon? Kell valami, ami összeköti az ő világát az enyémmel. És ködös idő kell, hogy le tudjuk fotózni egy lelket. De jól néz ki. Ezt elolvastam már. Ja, a pirosak azok újak. Értem. Egy személyes objektum. The lover. The lover. Az nem lavor. Ó, keverjük meg. Nézzük csak. Jó, most legyen innen az első. High press. Jó. Akkor legyen innen ez. La Luna, az a hold. Ja, oda van írva. És mondjuk innen a második. Empress. I have to see beyond appearances. There are those who betray me and speak ill of me, but someone will know how to give me the right advice. Sose értettem ezeket a kártyákat. Na mindegy. Szóval... ezeket föl kéne hívogatni? Egy. 8. 5. Nem tudom, még kell ezt fölhívni. I have no reason to call Daddy's command. Jó. Várjuk, akkor hívjuk fel 6934. Hatvan 9 30 4. Na? You've called this number. Damn, Lapo must be dead then. Rest in peace, fair comrade. Yes, Lapo is dead. I am due. No, don't talk. We don't need to know who you are. By calling this number, it means Lapo wanted you to complete his work. A telephone cable near the house of German General Erich K. has to be cut. One goes to the house, but there's another cable we suspect is connected to a secret base. That is the one that has to be cut. If you see any German vehicles around, let us know immediately. We won't use this number anymore. It's dangerous. Use a telegraph. That will be safer. I hope you know how to use them. El kell vágni egy telefonkábelt. This is important. Frequency X. Before the message, telegraph town on fire to identify yourself. Long live the homeland. Long live the liberation. Should I sabotage the cable and become a spy? I don't know. My father is German. It would be like betraying him even though he himself hates this war. But what happened to Lapo and those guys? If I can save someone's life, maybe I should try. Or maybe I can talk to Daddy about it. He may be able to advise me on what to do. I don't even know the first thing about all this. What were you thinking, Lapo? To cut the cable, I will need sharp scissors. Elvágjuk a kábeleket.
Nekem kéne egy személyes tárgy, ugye? Valószínűleg itt lesz a szobámban, nem? Na már most. Ja, várjunk. Nem minden kell, vajon? I'm already dressed. Nem? Our beautiful home. In spite of everything, I prefer being here. Mert itt azt írja, kommunikációs kábel. Jó, az olló megvan. Hol van? Itt van. Nem? Nem? Ez. My personal object. A lover mi lehet, basszus? Here's the whole family together. A very rare thing indeed. Az egész családos kép. Igen, ritkaság. Atyavilág. Nem tudom. Lehet, hogy... A telefonszámok közül német kommal. Don Attilio, az vajon ki? Doktor. Most úgy nem látom értelmét, hogy bárkit is följön, mindig nincs meg a kulcs. Habár felhívhatjuk a doktort, mert itt van nekünk egy üzenetünk, hogy mi terhesek voltunk. Hol a doktor? 6593. Jaj, nem ezt kell mondani. Megkérdezzük, vagy nem tudom. 60 5 9 3. Halló, doktor úr? Not now. Nem most, akkor nem. Karabirini. 60 9 70 8 Governor headquarters for the officers of San Casciano. How can I help? Hi, I was hoping to hear whether there has been any development on the investigation into the murder of Julia Kay. Wait a moment, please. Who's calling? I am Irene Kay, Julia Kay's mother. Mrs. Kay, forgive me. I didn't recognise your voice. Unfortunately, I don't have any real news. We are following up on some suspects. Akkor ez a nyomozó, vagy nem tudom ki. In the woods outside your house. They seem to be planning something else. But your husband is probably the best person to ask about that. Thank you. Goodbye. Goodbye, madam. A férje. Na jó, majd még telefonálgatunk. Őt felhívtuk. A doktort nem hívtuk. Don Antoli. Akkor lehet, hogy mégiscsak telefonálunk. Don Attilio. Itt csak. 6938. 6 9 38. I have nothing to say to Don Attilio at the moment. Nem, Before őt se speaking hívjuk. with him, I have to get a few things straight. Jó, akkor úgy látom, hogy őket majd valamikor máskor kell hívni.
Film. When it's not too sunny outside, the 200 ISO film works well. 200-as izó. Jó. Hoppá. Új. Megindul. Rettenetesen érzékeny lett az egér, de nem tudom miért. Kikapcsoljuk a ray tracinget. Na, így egész jó. Nézd oda. Egész játékos a játék. Még elég sötét is így most. Lehet, hogy a ray tracing volt a baja? Visszük így. Hát itt se lett nagyon mindegy. De mindegy, így már jó. Ez mi ez a szoba? Ez semmi. A kommunikációs kábel. Ó. El kell vágni a kommunikációs kábelt. Jó, ez most, talán ez most így a legegyszerűbb, úgyhogy na, csináljuk meg azt. Valami a ray tracinget nem bírta. Erre van? Igen. Ezt miért csinálja? Mondjuk ezt nem tudom. Túlmentem. Ott. Ja. Értem. Eddig megyek. Van. A German tank! I have Oh. to report its location via the telegraph hidden near the cowshed. Daddy probably asked for a garrison after all that has happened. I should report its location via telegraph. This wire heads towards the house and then keeps going, so it must be the right one. Push. Okay. Get down. Now all that remains is to go to the telegraph near the barns. Near the... Ó, az hátul van. Oké. Nem tudom, mi történik. De hát most mi történik? Ez most mit jelent? Poor little one. He's dead. Poor little guy. His place is by Martha's side.
Nanny always calls me Little Sparrow. This is the part of me that died with Martha. It'll be safe next to her. Valahogy sejtettem, hogy oda kell rakni. Here, Martha. This is my heart. Carry it with you. I'm starting to understand how painful your condition must have been. Not being able to properly communicate with anyone is becoming increasingly difficult. I envied you, but I did not see your suffering. I did not understand your courage. I miss you so much, Martha. I'm not worthy to dress in your clothes. Ó, akkor ezt megcsináltuk. Jó, mert annyi feladatunk van, hogy... Ja. Ja, hogy... Ja, értem. Ja, hogy a lover feladatot meg kell csinálni hozzá. Értem. Jó. Ez micsoda? Commune of San Casciano. Ja. Province of Florence. Death certificate. From the register of death certificates of this commune, number 174, part 3. Ott van az orvos, Don 1944. Attilio D. It is certified that on the day of the 16th of July of the year 1944, Julia Kay has died, resident of Via per Ciabaia, born in La Romola. On the 26th of February 1923, the daughter of General Erich Kay and Irene Kay, Don Attilio D will give the funeral, and the esteemed Mr. Alberto M, who will look after the burial in the cemetery of La Romola. Telephone number 6537. The official state civil service. General Galeazzo T. Lehet, hogy most kell fölhívni Don Attilio-t. Hát ez mi ez? Nem tudni. There's only a few signatures from my funeral. If people had known that it was actually Martha, there would have been far more. I'm sorry that I took this from you too. Ha tudnák, hogy Marta az, akkor sokkal több aláírás lenne itt. Ez Holy micsoda? water. It's only water, and yet there's something special about it. Szentelt víz. That raven is making a big fuss. Onnan jövünk? Basszus. Maybe it's the same raven that killed that poor sparrow. Lehet. Pumpa is kell a izéhez. I hate bullying, yet it seemed as if the raven wanted to bring the little bird back to life. Annyi mindent kell találni. Oda kell lemenni. De lehet innen jutni oda, ahogy jó. Ott a telegráf. Sziasztok, bocik! Jó van már. Megyek innen. Van ez a telegráf. The box is empty. The telegraph would have been installed nearby. A fenébe, üres a doboz. The telegraph must be hidden in one of these feed bins. Itt van. A kulcsot honnan szereztük meg, azt nem tudom.
Ó, ne szívas. I have to start every message with the code word. I saw the tank on the road, and the road is near the house. I guess I have to communicate something like that. Igen. És izével kell. Mi a izénk? Nem? Tone on fire. Jaj. Down. On fire. És... Tank. Located. Nincs olyan, hogy near. Road. És ugye ház, vagy valami ilyesmit akar. Roadhouse. Ott van a near. Basszus. Near. House. Így. I'll add over at the end to make it clear that I have finished. Ja, over. Bocsánat. Hol van? Tényleg, over. Így. No, this doesn't seem clear to me. I need to find the right words. The tank is on the road near the house. Oké, akkor várjunk. Tone on fire. Tank. Nem, várjunk, nem. Tank. Hát végülis near. House. Vagy hogy lehetne ezt? Van a fire, ugye ezek vagyunk mi. Tank, near house. Lehet, hogy lehetne ezt? Goods correct. Tank. Close. Nem tudom, milyen szót hiányzol még. A road lenne. Nem tudom, hogy így jó. Tank near house road, ez szerintem hülyén hangzik. Nem, minden biztos tank. Located.
Nem biztos. Lehet, hogy a located az nem kell. Beside. Most hol van a ház? Mellett. On road. Near house. I'll add over at the end to make Ja. it clear that I have finished. Basszus. Megpróbáljuk így. Hol van? Over. Na, az így jó lesz. És ezt hogy csinálom? Damn it. I got the length of the sound wrong. I'll try this word again from the beginning. Damn it again. Nem jó. I need to be Hogy more csinál a careful about fizét? the length of the sound. No, another mistake. I need to focus more and think less. De most mi a bajod ezzel? I need maximum concentration and complete mental silence. Szivat, I'll never szivat. do this. A franc. Most én nem kell ezt megfejteni. Micsoda? Select the words in order. Ez nem jó. Három pötty. Nem. Ez micsoda? Ezt hogy kell ezt nézni? Három. Ja, várjunk csak. Hogy van ez? Három pötty, egy vonal pötty. Úristen, ez a rajz, ez. Kövesd a pontokat és a vonalakat a helyes izéhez. Igen.
pont, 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 vonal, pont. Így. Hogy van ez? Pont, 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 pont. Akkor az S, igen, az S, ez két betű, akkor az S, az receive, nem? Mert két betű. S, és akkor vonal, pont N, SN, received, pont, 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 ez megint S, pont, vonal, pont, SR, abból csak egy van, received, need, vonal, pont, pont, akkor az D, tehát a D-seket kell nézni, mivel hogy 1, 2, 3 betűs, akkor az 2. Na szóval D, vagy utána pont, pont, vonal, pont, pont, vonal, pont, F, DFS, akkor az defense, pont, vonal, pont, pont, L, hány betű? Ez két betűs, akkor LC vagy LN lehet. Need, várjunk csak el, és akkor vonal, pont, vonal, LN, defense in line, vonal, M, hol van M? Abból csak egy van. Akkor az map, need defense in line, map, pont, vonal, pont, L, pont, 1, 2, L, S, C, akkor az csak leave lehet. Pont, akkor az S, nem, pont, vonal, az V, vonal, pont, vonal, pont, C, akkor az SC lehet. Francot, ott nincs is. Micsoda? Pont, vonal, az V, VCN, akkor csak ez lehet. VCN, pont, E. Van E betűs? Van. Vonal, pont, vonal, szóval pont, vonal, pont, tehát D, akkor csak ez lehet ez. Building, pont, vonal, pont, L, vonal, pont, LN, akkor ez csak ez lehet, LN, igen, pont, vonal, pont, F, pont, FI, fiú, akkor csak fiú lehet, fiú, és akkor pont, vonal, A, pont, vonal, R, A, R, over and out. They are asking me to find a map of the defensive line. There is one in my father's study. A rohadt élet. Ez azért az ponyi volt, de tetszett. Jó, a térkép az fönn van ugye a izében.
Ezt beírta? The Gothic Line. Photograph the map. Le kell fotózni a térképet. Itt is be lehet menni, az a hátsó bejárat. Villog valamiért. Nem lehet bemenni. Virágok. Ez most lefárasztott agyilag. B. Maybe only so it can kill it again. Ez miért ugrik el? Igen. Hármas a fókusz. Property. Hát akkor... Jaj, így. Nem is izéljük tovább. That's it. Hopefully the image comes out clearly. Gondolom elő kell hívni. Print the fotó. Pinyóba. Oké, ez így már izgalmas, van sztori. Tippeljük. Aha, ezt szeretném előhívni. Nem látom a képet. Nincs a kép rajta. Na mindegy. Mindegy, azért nagyjából látszik, hogy mit kell csinálni. Vannak hiányosságok a játékban. De mondjuk valami látszik ott, de lehet, hogy... Az ugró kecske. Vagy nem tudom mi az. The print should be fine like this. You can see detail clearly. Jó, legyen. Mondjuk szerintem nem jó a kép, de neki jó. Leave the photo near the stream. A stream mellett kell hagyni a fotót. Ott. De hát ott a tank. Na mindegy. Szóval itt vágtam el a vezetéket valahol, és valahol itt volt a tank. Most innen, na mindegy. Onnan már látszik a tank, de nem baj. Hol lehet a pumpa? Biciklivel könnyebb lenne menni. Mindegy. De menj már innen. Kövessük. Jó, mindegy, csak lerakom ezt a valamit, aztán követlek.
According to Nanny, this was an old windmill. It has been abandoned for as long as I can remember, and it has always given me the creeps. Ide kell rakni? There we go. The photo is where they requested. Megint telegráf. Hol lehet a pumpa? A telegráf az odalent volt. Mindjárt megyek holló. Vagy varjú. Nincs itt egy pumpa, ha már itt vagyok. Nem igazán. I was afraid of animals when I was little. I never approached them alone. Na. Na most mit kell üzenni? I have placed the photo where requested, so I need to find the right words to communicate it. Oh, and of course, I need to remember the code word. Mi volt a kódszavunk? Valami... Down on fire. Na, szóval... Down on fire. Fotó. Pozícionál. Place. Azt nézem, hogy... Over. No, this doesn't seem clear to me. I need to find the right nem jó. words. The photo of the map has been positioned. Na, jó. A basszus. Down on fire. Akkor... Fotó. Photo map. Positioned. Mi volt a szó? Building. Over. Aha, ez lesz az. Ja, nem jó, elrontottam.
fasz? A fenébe. Vonalpont, C, pont, na szóval, vonalpont, tehát vonalpont, C, pontvonal, ca, vonalpont, car, tank, azt mondja, hogy pont, vonal, pont, L, vonal, pont, LC, L, tank, located, vonal, K. They have Over. worked out the position of the tank. I should confirm that I've understood their message with received. Received. Legalább 2 szót. Korrekt. Vagy received, over. Tökéletes. Na. Azt mondja, hogy vonal, az T. Vonal, TR, V, akkor ezek szerint. Find, vonal, A, vonal, AR, weapons, vonal, D, vonal, DP, az csak ez lehet, S az úgy igen. Találj fegyveres ládák, na mindegy, S, nem, V, vonal, basszus, elveszettem a vonalat, tehát V, C, N, nír, vonal, B, az S, C, boots, vonal, K az a over. There's a weapons cache in the woods. In my woods. Okay, I will search for it. Let's respond received again. Received again, okay. Received, over. Na. Már megint mi van? Már nagyon hosszan ír már megint. Mit ír ennyit? Hát ezt nem hiszem el. Remélem azt írja le, hogy hol van a kincs.
Na, tehát pont, vonal, pont, P, vonal, pont, PZ, place, tehát PZZ ez ugyanaz, vonal, pont, B, vonal, pont, BN, zászló, helyez zászlót, pont, vonal, pont, P, ugye, P, ez két betűs, úgyhogy csak PL lehet, ugye, mert a pont, vonal, pont, PL, place flag, pole, pont, vonal, pont, L, vonal, pont, LC, light, vonal, pont, C, pont, vonal, pont, CL megint, CLO lesz az ugye, CLO, close, vonal, pont, C, M, CMM, vonal, AR, over and Okay, out. so after I've been there, I will place a flag on the telephone pole near the house. They will then know that I have accomplished the task. Easy peasy. Easy peasy, hát ez tök egyszerű volt. Tök egyszerű volt. Na. Szerintem itt fogjuk elmenteni, és akkor innen folytatjuk legközelebb. Elmentjük egy új helyre. Február 24, 28, 48, jó. Itt leszünk még. Na, én megköszönöm a figyelmet, és akkor találkozunk legközelebb. Ez vasárnap délután lesz 5 órakor, és akkor innen fogjuk folytatni. Szerintem ezt itt most. Köszönöm a figyelmet, köszi Laci, hogy itt voltál, és akkor remélem legközelebb is itt leszel. Jó éjszakát! Sziasztok!